Kocsis Mária, szia Balú, jelentkezem. Hát egy kis rövid bejelentkezés újból, nagyon sok újdonságokkal, meg most már azt kell, hogy mondjam, hogy a fiktív keleti pályaudvar majdnem, hogy elkészült, nagyon jó állapotban van. Azt kell, hogy mondjam, hogy kapott nagyon sok-sok táblás objektumokat, illetve padokat kapott, illetve az, hogy most már a pálya kapott ugyanúgy álmás bemondó hangokat. A pályahangok beállításait Gulyás Balázsnak köszönhetem, és a bemondó hangokat pedig Rőfi Ákosnak köszönhetem. Beépítettem a Trénszonátor nagykörös pályába, amely szintén egy hatalmas nagy repülést jelent számomra. Az építkezés az éppen Komárom fele haladt, illetve annak a kiépítettségét, körülötte lévő tájegységeknek a kiépítését próbáltam készíteni, de úgy gondoltam, hogy át fogok menni a Lágymányosi hídhoz, azaz Budapestre. Budapestet tudjam építeni, mert az sokkal nehezebb, sokkal több időt vesz igénybe. Ottani részen ugyanis tudtam, hogy van egy hiba, csak nem tudtam, hogy melyik hiba volt. Ami azt jelentette, hogy bármit is hozzáadtam, vagy éppen bármit is szerettem volna létrehozni, bizonyos terepkockákon belül nem engedélyezte a program, és ugye ennek a lehetőségét nem tudtam, hogy mi akadályozta, illetve hogy mi lehetett a probléma, de szerencsére 4 nap után sikerült megtalálnom, és ugye a hiba elhárult, újra működik megfelelően a pálya, azon szakasza, és most már így a keletiből teljesen elhegyesen, amíg lehet szolgatásmentesen közlekedni. Beépítés az nagyon szépen sikerült, úgy gondolom, hogy a Duna rakpartja is nagyon szépen szedtem, fiktív alapon. Ugyanúgy a híd is elkészült, amely mellette ott van a villamosin, és amely villamos közlekedést is fog biztosítani az AI forgalommal egy értékben, majd csak kimondom jól. Tehát akkor táblák, jelzők, hangos bemondók, és ugye most a pályának egy olyan szakasza, amely sikerült kijavítani a hibát, illetve a fotók alapján jöttek hozzászólások, amit szintén nagyon örülök, akár Kővári Zsoltnak is, aki már többször is segített, és most is éppen az egyik vágányzat, éppen a Ferencváros vágányzatáról mutatott egy pár fotót, egy pár lehetőséget, hogy milyenre kellene átépíteni. Ezt nagyon szépen köszönöm, ezek végre fognak ezek is hajtódni, épp lassan, fokozatosan, és ugye a tájképítettség is haladni fog. Ugye ezért ez 170 km, tehát nagyon nagy területet be, és hogy melyik részvér, mikor, hol és miért, és hogy mit készítek és hol, mennyi idő van rá, hát jelenleg most ennyi. Haladni fogok folyamatosan tovább, és még egy újdonsággal szeretnék szólni nektek, amelyben láthatjátok, hogy a gördülő állomány, vagyis a járműlista is nagyon szépen halad. Most már azt kell, hogy mondjam, hogy egy Talent 4023-as, illetve 4024-es szerelvények is érkeztek a Trénszonáltó nagykörös pályára, ami ki is lett próbálva, és tökéletesen működik, amelyhez már, azt kell, hogy mondjam, hogy a Railworkshez illően minden egyes gomb, minden egyes jelző, minden egyes gomb felvillan benne, utasok hangjait lehet hallani, be lehet ülni, akár a szerelvénybe is, tehát nem csak mint vezető, hanem mint szerelvénybe is lehet ülni. Hát nagyon sok újdonsággal, tehát teljes rituálét kell végrehajtani ahhoz, hogy a mozdonyt el tudjuk indítani. Nagyon sok feladatot és nagyon sok dizájnja alakult. De ugyanúgy nagyon örülök annak is, hogy például a Trax szerelvények is, a Trax mozdony is megérkezett, és a Habiz kocsiknak is nagyon szépen örülök. Hát minden egyes magyar vonatkozású mozdonynak, kocsiknak nagyon örülök, ugyanúgy a gyesebb szerelvényeknek, illetve kocsiknak is szívből örülök. Nem is gondoltam volna, hogy a Trénszimulátor nagykörös pálya ilyen dolgokkal fog bővülni, illetve szépülni, mert ez hatalmas fejlesztés, ezek hatalmas dolgok, hogy ezeket végre tudtam hajtani, illetve hogy ezek
bekerülnek a pályára. Tehát úgy ért, hogy a pályán is fog most már irányítódni. Annyit akarok azért még hozzátenni hozzá, hogy ugyanis vannak olyan szerelvények, amelyek letölthetőek, tehát ingyenesen megvannak hozzá a web címek. Illetve vannak olyan szerelvények, amit meg kell vásárolni, és úgy lehet megvenni, és azoknak vannak bizonyos festései és a festéseket, viszont jelenleg még nem elérhető, még VIP részben van, tehát nincs kiadva, de remélhetőleg hamarosan mindenkinek elérhetővé fogja tenni a készítő, de így is én nagyon örülök, hogy ennyi minden bővül az egész pályarendszer. Tehát járműflottával, tehát állomástáblákkal, hangos bemondókkal, és ez mind-mind a 11-es feladatokba és access csomagba lesz. Illetve az access csomagba csak kimondottan a pályával kapcsolatos objektumok fognak majd szerepelni, és az összes többi dolog elérhetőséget egy gördülő állományok fájt hoztam létre a Facebook csoportomon, és ott vannak a link elérhetőségek, hogy hol lehet ezeket elérni, illetve hogy kik készítették. Tehát, hogy ki készítik is esetlegesen jelen pillanatban is. Nagyon örülök, hogy folyamatosan fejlesztéseket figyelitek és nézitek. Még egy nagyon fontos információt szeretnék elmondani nektek, hogy nemrégiben készült egy rövid kis videó éppen a keleti pályaudvarról, pár másodperc, 50 másodperces kis spontán videó, ami jelenleg már több mint 700 emberhez jutott el, ami én úgy gondolom, hogy ez egy hatalmas szám, ennyit még egyszerre egy videót még nem néztek meg a Train Simulator nagykörös pályáról, de ugyanúgy szerelvények is, és ugyanúgy bármi, minden ott van szerintem, ami kell lennie, és 300 darab megtekintés volt, ki végignézte ezt az 5 másodperces kis videót, ennek is nagyon örülök, sőt ez hatalmas nagy előrelépés, és hatalmas előlépés abba az irányba is, hogy minél többen ismerjék meg a magyar Airbox munkásságait. Nagyon szépen köszönök mindent tehát nektek, és látom a további fejlesztéseket, kapom az információkat, úgyhogy nézzétek a Facebook csoportomat, folyamatosan frissülni fog, illetve újabb és újabb képekkel foglak benneteket megajándékozni, illetve mások is tesznek ki, akár hozzászólást, vagy akár fényképeket, bármi más. Örülök, hogy figyeltek és figyelitek a dolgokat. Ez csak ma van, ez most van, ez nem a múltban, ezt én nagyon örülök, hogy ennyi mindennel tudok beszámolni. Itt kell, hogy mondjak, hogy már körülbelül több mint 20 mozdony, 20 szerelvény, ami van magyar vonatkozásban. De ezt is majd rendesen majd összeadom és megnézem, hogy mik vannak és mik lesznek, mert most már már nekem is nehéz követni. A továbbiakban hajrá mozdonyok, hajrá szerelvények, hajrá kocsi, hajrá MSTS, hajrá Trains és hajrá Railworks. És hajrá mindenki, aki virtuális szimulátorral foglalkozik. Hajrá pályák is. Sok sikert kívánok mindenkinek, hello, sziasztok, legyen!